1919 a modern magyar történelem egyik legsötétebb éve. Az első világháborúban végletekig kimerült ország még a vereség kínjától szenved. A forradalmi kormányzat képtelen urrá lenni a gazdasági és politikai válságon. A káoszt kihasználva összeesküvők szűk csoportja ragadja magához a hatalmat, és 1919 márciusában kikiáltja a kommunista tanácsköztársaságot. A lehető legrosszabb állapotban volt az ország 1918-19 fordulóján. Másodpercek alatt évszázadokat fordult a történelem. 1918. október 31-én véget ért a történelmi Magyarország. Egyik napról a másikra eltűnt a monarchia. Alig 2 héttel a háborús vereség után népköztársasági lett az államforma. Hazatért 1,3 millió katona, és velük együtt hazatért az elkeseredés, amely a hátországban is tombolt. Itthon azt találták, hogy szegénység van, itthon azt találták, hogy elkeseredés van, és azt hitték, hogy túl vannak a nehezén, nem voltak túl a nehezén. Minden radikális ideológia, amely valami fajta világmegváltást ígért, ebben a helyzetben termékeny talajra hullott. A kommunizmus, vagy pontosabban szólva a bolsevizmus fajta eszkatológiát, azaz megváltást ígért a történelem gondjai alól, felszabadulást, hogy végre béke lesz, végre olyan egyenlő emberi társadalom valósulhat meg, amely eddig csak az álmokban létezett. A kommunizmus szervezett politikai erőként 1918. november 24-e óta volt jelen Magyarországon. Főként az orosz földről visszatért hadifoglyok és radikális értelmiségiek ekkor alapították a Kommunisták Magyarországi Pártját. Vezetőjük egy 32 éves volt újságíró, a Moszkvából hazatért Kun Béla lett. Kun Béla orosz pénzből kezdett szervezkedésbe a hatalom megszerzéséért. 1919. februárjában erőszakra bújtogatásért börtönbe csukták, de az összeesküvést ez sem állította meg. A kommunisták március 21-én a kőbányai gyűjtőfogházban egyesültek a radikális szociáldemokratákkal. Megalakult a Magyarországi Szocialista Párt, a Tanácshatalom pártja. A Magyarországi Tanácsköztársaság létrejöttének közvetlen előzménye, az tulajdonképpen egy 1919. március 20-ai Antant ultimátum volt, egy ilyen kényszerítő jegyzék, amelyben az Antant nagyhatalmai újabb magyar területek kiürítését követelték. Ezzel véglegesen szertefoszlottak a polgári kormányzatnak azon reményei, hogy megpróbálják elnyerni a Párizsi Békekonferencia döntéshozóinak a jó indulatát, hogy ezáltal egy enyhébb békét tudjanak kiharcolni. Károly ekkor úgy döntött, hogy egy tisztán szociáldemokrata kormányt fog megbízni. Ezt követően a szociáldemokrata párt vezetői titkos háttér tárgyalásokat kezdeményeztek a kommunista párt börtönben lévő vezetőivel, és gyakorlatilag Károly Mihály is 1919. március 21-én, amikor kikiáltották a Magyarországi Tanácsköztársaságot, akkor szembesült azzal, hogy szocialista-kommunista hatalomátvétel következett be. Ez volt Oroszország után a világ második tanácsköztársasága. A rendszer a gyakorlatban a proletár diktatúra bevezetését jelentette. A kommunista eszme szerint ez átmeneti időszak, ameddig a proletariátus, vagyis a dolgozó nép megszerez minden hatalmat korábbi uraitól. A régi önkormányzati testületeket feloszlatták, helyüket a tanácsok vették át, amelyek tagjai sok esetben a társadalom képzetlen, alkalmatlan rétegeiből kerültek ki. A legfőbb hatalom a forradalmi kormányzó tanács kezében volt, melynek tagjait nem minisztereknek, hanem népbiztosoknak hívták. Minden összetevőjében a tanácsköztársaság a szervezeti felépítésében, ideológiájában az orosz bolsevik forradalmat követte. Lenin azért finanszírozta a Kommunisták Magyarországi Pártjának megalakulását és működését, hogy a világforradalom helyi ügynökei legyenek Magyarországon. Az illegális kommunista csoport és a szociáldemokraták balszárnya tehát választás nélkül összeesküvéssel jutott hatalomra 1919-ben. De nem csak a törvényeken tettek erőszakot. A szovjet mintára kiépülő új rendszernek a megfélemlítés és a terror szerves része volt.
Gyakorlatilag nem volt tömegtámogatottsága a Tanácsköztársaság létrejöttének, és ezért szükség volt arra, hogy a terror segítségével meg is tartsák ezt a hatalmat, és az esetlegesen a rendszerrel szemben fellépő ellenforradalmi mozgalmakkal is keményen leszámoljon. Ez az egyik legszomorúbb, hanem a legszomorúbb innovációja a Tanácsköztársaságnak, hogy a terrort a politika legitim eszközévé avatta. A Tanácsköztársaság néhány nappal a megalakulása után létrehozta új fegyveres szervét, a csendőrséget és a rendőrséget felváltó Vörösőrséget, melynek székhelye a Magyar Tudományos Akadémia épülete lett. Ám az elnyomó gépezet kiépítése itt nem állt meg. A Vörösőrségbe is át kellett venniük a rendőrség, illetve a csendőrség személyi állományának egy jelentős részét, egyszerűen azért, mert nem volt elég ember arra, hogy működtessék ezt a szervezetet, és éppen ezért a rendszer vezetői számára nem volt eléggé megbízható ez az erőszakszervezet, mivel ugye ők a régi rendszert is szolgálták. Ennek folyamányaként létrehoztak különálló úgynevezett terrorcsapatokat, amelyeknek a tagjai mind politikailag, mind ideológiailag abszolút elkötelezettjei voltak az új rendszernek. A hatalmat fel kell használni. A munkásságnak el kell nyomni teljesen a burzsóáziát. Meg kell semmisíteni. Ki kell pusztítani a csíráját. Szükség lesz arra, hogy vér ömöljön. A vértől nem kell félni. A vér acél. Erősíti a szívet, erősíti a proletár öklöt. Hatalmassá fog tenni bennünket a vér. A vér lesz az, amely megtisztít bennünket, mely az igazi kommunvilághoz elvezet minket. Samueli Tibor, népbiztos. 4,5 év háború, öldöklés, ölés, ami természetessé vált. Biztos, hogy szerepet játszott abban a brutalizációban, amely ezeknek a terrorkülönítményeknek a tagjait meghatározta. Az is biztos, hogy benne volt, hogy egy olyan nézetrendszert kaptak, amely feljogosította őket arra, hogy a burzsújjal, mint feltétlen ellenséggel számoljanak le. Ez a kommunizmus ideológiájában is erőszakos volt, és az erőszak diadalát hirdette. A Tanácsköztársaság hatalmát 1919 nyár közepén sztrájkok, parasztfelkelések, katonazendülések tépázták. A Tiszántúlt az első világháborúban győztes román csapatok tartották megszállva. Ellenük Kun Béláék sikertelen támadást indítottak. A sorozatos katonai kudarcok után a Tanácsköztársaság összeomlott. A proletár diktatúra működtetői menekülésbe kezdtek. A hatalomba lépő új kormány megkezdte a terroristák letartóztatását és a felelősségre vonást. Nem rendelkezünk pontos információkkal arról, hogy mennyi áldozata volt a Magyarországi Tanácsköztársaság terrorjának. Számos becslési napvilágot látott, úgyhogy ezek alapján azt mondhatjuk, hogy a Magyarországi Tanácsköztársaság áldozatainak a számát olyan 500 és 1000 fő között határozhatjuk meg. A vörös terrornak az áldozatai abszolút számban nem voltak olyan magasak, mint mondjuk Finnországban, vagy éppen a Balti Köztársaságban, de a terror kultúrája 1919-ben a Tanácsköztársasággal honosodott meg Magyarországon, és 1919 őszén ugye a fehér terrorban ellenkező előjellel, de ugyanezzel a brutalitással jelentkezett.